Hé, ez itt a kantin, én pedig Metalchick Joe vagyok. Épp most fejeztem be a Trónok harca a 6. évadának a 3. részét, és egyszerűen nem hagy nyugodni, hogy vajon mi történhetett Hodorral. A 6. évad második részében kiderült, hogy Hodor, azaz Willis, a múltban még tudott beszélni. Ami elgondolkoztatott, hogy vajon mi történhetett, miért nem tud már a jelenben Hodor beszélni. A kommunikáció egy nagyon összetett tudományág, például tudtad, hogy a kommunikációnk elemzése alapján bizonyos betegségeket is meg tudunk állapítani. Ugorjunk vissza 1861-be. Mr. Ten 21 évesen stroke-ot kapott, majd az agyvérzés következményeképpen elvesztette az artikulált beszéd képességét, ám az intellektusa teljesen épp maradt. Úgynevezett Broca-fázia alakult ki nála, hasonlóan, mint ennél a férfinél. But tell me, why is it that you're moving actually? Az afázia egy képességvesztés, mely a beszédértés és a beszédprodukció területein és ezek határain jön létre, a hangoktól a megnyilatkozás szintjéig terjedhet, a betegséget agyérkatasztrófa, tumor vagy zárt koponyasérülés okozhatja, amit ma például egy autóbaleset válthat ki. Tehát lehet, hogy Hodor Mr. Tenhez hasonlóan stroke-ot kapott, vagy egy balesetben nagyon durván beütötte a fejét, de az is lehet, hogy egy dagarat miatt nem tud beszélni. De vajon miért olyan nagy? A sorozatban azt mondják, hogy óriásfél csörgedezik az erejében, de mi van akkor, hogyha az afáziához hasonlóan valamilyen teljesen más dolog áll Willis óriási termete mögött? Robert Wadlow erejében biztos nem folyt óriás lér, ám a Guinness rekordok könyve szerint mégis ő a valahaért legmagasabb ember. Egy agyalapi daganat miatt a növekedése haláláig nem állt le, amikor is 2 méter és 72 centi magas volt. Tehát akárhogy is nézzük, Hodor szénája sehogy sem áll jól. De hát ezt már megszokhattuk. A Trónok harcában senki sem örök életű. Köszönöm a figyelmet!